Ha beszélgetek egy kollégámmal, és ő református, azt mondja, beszélünk magyarul, azt mondja, milyen ortodox, vagy hogy vagy te ortodox, vagy hogy vagytok ti ortodoxok, ha magyarul beszélsz. Ha beszélek egy románnal, és akkor meghallja magyarul, azt mondja, milyen ortodox vagy, ha magyarul beszélsz. Akkor, tehát fura dolog. Mert az mindenki azért meg van szokva, magyarul beszélsz, akkor vagy katolikus vagy református vagy. Románul beszélsz, akkor vagy román-görög katolikus vagy román ortodox vagy, ennyi. Töröljük ki magunkat a térképről, vagy mit lehet erre mondani? Úgy hívnak, hogy hát Kocs József, Kocs Josif. Születtem Sárközön, Livádán, 77. augusztus 6-án, de hát az ünnep vasárnapra esett, a Urunk színeváltozásra. Várodon voltam felszentelve a Székesegyházba, katedrálisba, dr. Vasili Komán püspöktől. 83. januártól átvettem ezt a parókiát. Ezelőtt a Kocs Jauska előtt volt egy Árgyelán Vasilika, az ruszin származás volt, mondjuk az nem tudott magyarul, de nagyon nehezen is értekezett a népekkel. És azt mondta a püspök, erígy óváriba, és beszélj a nyelvökön, prédikálj az Isten igéjét a nyelvökön, mert ha nem, elveszíted a híveket. Azon időben halván Jézus, hogy János fogságra vitetek, eltéri Galileába. Édesapám is, meg anyukám is görögkatolikusnak voltak keresztelve, de mivel, hogy már az 5 gyermeke ortodoxnak volt keresztelve, vagy már ebben nőttünk, ebbe a hitbe, na szerintem már így népszámláláskor is, meg minden ortodoxnak vallottuk magunkat. Szerintem biztos, hogy is ortodoxnak vallaná magát. És a nemzetiségre, amikor kérdeztek? Hát én egy kicsit román érzelmű vagyok, evégett is, amiért ennyire engem elítéltek. Az Alá-kántorjánya, ez volt a Vátrás, meg az Alá-kántorjánya, ez volt a gúny nevem, úgy, majd azt meghallottam. Azt mondta, hát te az a tarisznyás vallású, vagy milyen, mondom, mit mond maga? Azt mondja, hogy az a hát még hátrafenn, mondom, ide figyeljen, én mondom, nem szégyellem, mondom, hogy az én apám ortodox kántor, és nem is büszke vagyok rá, sőt, és mondom neki, nem mentem én soha Ombodra egy darab kenyérre, és nem is fogok menni, nem szorulok rá. Mikor férjemmel meg vagyunk, megegyezünk. Az én uram református, az én férjem Ombodról származik, ott nincs is csak református templom, csak Pálfalván van, görög katolikus, vagy most már ortodox ott is. És én nekem is azt mondták, hogy Váltás vagyok, meg az Alá-kántorjánya. Pedig magyar ajkú vagyok, magyar az anyanyelvem, a román nyelvet az iskolába tanultam, mert román szekcióra irattam be is, mivel hogy az országnyelven, meg hát akárhova hivatalos helyen elmegyek, jobban érvényesülök, ha tudok románul. Mikor volt a népszámlálás 2012-ben, az meg volt, hogy milyen román nemzeti vagy, román állampolgár, és a vallásod keresztény ortodox. A másikat, akik vannak a reformátusok, megkérdezték, mert vannak római katolikusok is. Milyen nemzetű vagy? Magyar. Állampolgárságod? Román. A vallásod? Református vagy római katolikus. Tehát itten ők betartják azt, hogy igen. És úgy is van itt mondva, itt ez a templom, hogy ez román templom, ez, és a másiknak úgy mondják, hogy magyar templom. Nem mondják azt, hogy ortodox templom vagy református templom. A közösségünk az hát egy elég kis közösség, nem mondhassuk, hogy nagy, hát durva 300 lelkes. Hát ez nem jár, mint templomban. Az öregebbi az biztos, ők mondják is most is, hogy ők görög katolikusok voltak. Most így hozta a történelem, most már ortodoxok.
Az én nagyanyám Rózsa Füzér királynő volt, meghalt már régen, 93 évig élt, de míg itt lakott, idevaló születésű, mindig ő vezette a Rózsa Füzér, és volt Rózsa Füzér Egyesületet, és akkor voltak, több tagból álltak, és akkor ezeket a titkokat felolvasták. Ha volt valaki nagybeteg, akkor összegyűltek minden vasárnap délután, azért külön imádkoztak. Ha a Szent Antal persejébe valamikor, amikor gyűjtötték a pénzt, minden évben, nem tudom, egy bizonyos idejű közönként kiszedték, és akkor szegény gyerekeknek, ilyen szegényebb családba lévő, vagy árváknak mindig vásárolt ruhákat, vagy ilyen hasznos célra, ilyen karitatív célra fordították. Mióta nagyanyám meghalt, nem folytassák a közösséget, nem vitték tovább ezt a... Biztos, hogy vagyok benne, hogy más helyiségekben még van, meg az interneten szoktam olvasni, mert megvan nekem jelölve így a Jézus szívem, meg Szűz Mária járul ilyen kis imádságos társulatok, és akkor ott látom, hogy hát be van jegyezve, hogy most mikor milyen rózsafüzér imát mondanak éppen. Az, hogy ortodoxok maradtunk, az a papunknak is hát úgymond a köszönete, vagy mert ő mindenkit ismer, akit megkeresztelt, már megeskedte, már gyermekit megkeresztelte, tehát több generációt. És az anyanyelvem az persze, hogy hát én megmondom, magyar. Amikor elmentem iskolába, már nem volt, román iskolába mentünk. A vallásunk az persze, hogy hát ortodox. És nem is nagyon tudtam jó románul. Ott tanultam meg az iskolában, és tovább, és tovább, és tovább. 1974-ben adtak ki egy imakönyvet Nagyváradon, amiknek egyik oldala román, egyiknek magyar. Tehát most is az is van nekem ott a templomban, tehát minden lap két nyelven, egyik oldal románul, egyik magyarul. Tehát azért küldték ide, hogy az óvári közösséget tudja szolgálni. Hát mondjuk eleinte nehéz volt, hogy olvassak magyarul. Beszélni, nem, mindegy az, hogy beszél, irodalmilag, nyelvtanilag, vagy profánilag. És eleinte nehéz volt, amikor elmentem Szárosberekre, ott az összes szertartás magyarul ment. Magyarul. A szentbeszédbe, a prédikációba, a fogalmazás, mai napig is. Románul fogalmazok, én két munkát végzek. Románul és magyarul mondom. Az nem könnyű. Tehát ez a Mária Pócsi énekeskönyv. Sokan, nagyon sokan átjárunk Mária Pócsra a kegyképhez, tehát nincs az a gyűlölet, hogy jaj, most én ortodox vagyok, vagy te görög vagy, nem. Nagyon sok különbség az ortodox meg a görög katolikusok közt nincsen. Pár szó a mise közben, de a gyaunási áldozat, az oltári szentség, az evangélium olvasás, szóval majdnem minden ugyanaz. Nagyon kevés az eltérés az ortodox meg a román-görög katolikus mise közt. És itten, Óváriban persze, hogy hát a szertartás az minden románul megyen. Vasárnap is, esküvő, temetés, minden. De az ige és a szentbeszéd azt magyarul kérik. A prédikációt csak magyarul szokta, nagyon nagy ritkán, ha olyan pománna, olyan halotti tor után 6 hetes pománát, mikor szoktak csinálni, hogyha tiszta román a család, ha bekerültek innen más helyről valami családok, és akkor csak románul tudnak hozzátartozni, akkor esetleg mond egy rövidebb prédikációt románul, de akkor is általában magyarul zajlik a prédikáció, mert az öregek szinte nem tudnak, vagy ha tudnak is, inkább csak értenek, de nem tudnak visszaválaszolni a román nyelvre. Sőt, még a római katolikus hívek is ide járnak. Most 2 hónapja temettünk egy nénit,
szülei, mindenki római katolikus volt, egy életen át ide járt, itt gyónt, itt áldozott, mi temettük el, tehát valami 1400-as években volt fatemplom Óváriba. Ortodox fatemplom, mert tulajdonképpen a görög katolikusság az 1600-1700-as évek, tehát 1600-as évek végén lett. A régi templom, az meg kint a temetőnél van. Igenis, az 3 falunak szolgált. És csak Trianon után akkor a csenger leszakadt, a Szamos darát elvitte, és akkor tulajdonképpen a mi közösségünk inkább errefele lakik. Az is mindenütt fel volt tüntetve püspöki látogatás alkalmával, hogy Óváriba a mise az románul megyen, de a prédikáció az mindig magyarul megyen. Tehát ez 200 éve, vagy amennyire visszamenőleg, ez mindig így. Hogy aztán mi volt az eredetünk, hogy románok voltunk és kimagyarosodtunk, vagy magyarok voltunk és átállottunk az ortodoxiára, tehát ez... Nem, görög katolikus templom volt. 1948-ig görög katolikus templom volt, de azt akkor 48-ban mindenki átállt, csatlakozott vissza a bukaresti patriárkiához. Úgy a hívek mind. 1948-ban betiltották a görög katolikus vallást Romániába, tehát az megszűnt. A papok, akik nem állottak át akkor ortodoxnak, azt elvitték kényszermunkára. És akkor 90-ben persze a rendszerváltás után, akkor szabad jogot kaptak a görög katolikusok is, egyenlő jogot, mint minden megengedett állam, minden vallással. 90-ben volt próbálkozás a görög katolikusok részéről, hát talán 2-szer is. Egyszer járt valaki aláírás gyűjteni, hát sikeretlenül, meg vagy 15 éve körül durván, akkor megint. Akkor egy páran, hát inkább bosszúból, tehát nem meggyőződésből próbáltak hozni, egy húsvétban feltámadási szertartásra hoztak görög katolikus papot. Volt, aki már úgy jött, olyan palástala volt, hogy benne volt a pászka kosára, kocsiába, bezárva a csomagtartóba, és gondolták, hogy már az új görög katolikus pap szenteli meg a pászkáját, de viszont nem lett belőle semmi, mert a népnek a zöme emellett a pap mellett, tehát Kocsi Jóska mellett, aki már mint ortodox pap szolgál nálunk, már több évtizede, és meg voltak vele elégedve, és nem hagyták, nem engedték be más papot a templomba. Olyan nagy volt akkor az összetartás, hogy tényleg úgy elcsodálkoztunk, majd utána is beszélve, hogy ez is volt, még az is volt, hát tényleg nem templomba, sőt, még reformátusok is jöttek, volt, aki kíváncsiságból, de nagy volt a megtartó erő, úgyhogy a nép azt mondta, hogy mindegy, ugyanaz a mise, ugyanaz, ha nekünk a papunk magyarul beszél, minket, mik ismerjük, ennyi éve köztünk valahol ortodox, mik is azok vagyunk. Az én apám 27 évig szolgált együtt Kocsi Jóskával, de
10-valahány esztendeig átjártak Darára, mivel hogy ott nem volt, ott is görögkatolikus közösség volt, de utána meghalt, vagy nyugdíjban ment, vagy elment, nem tudom mi lett az ottani pappa, szóval nem volt egyáltalán papjok, ilyen keresztes vallású papjok. És minden harmadik vasárnapot oda mentek misézni. Két vasárnap miséztek az Óvári ortodox templomba, és a harmadik vasárnapot pedig a hajóval keresztül mentek és misézték Darán. 46-ban születtem, július 4-én. Július 4-én. Az öregem Marinescu László volt, édesanyám volt Horváth Mária Jánkori neve, utoljára csak idei volt, a második neve nagy volt már, mikor már hozzáment édesapámhoz, édesanyám. Az görög katolikus volt az öregem. És az édesanyja? Az katolikus volt. Az római katolikus. Római katolikus volt. Feleségemmel szórakoztam, vagy 6 hónapot, még egy évet se. Majd ott összekerültünk, hát így jött az esküvő, el kellett menni, mert itt nálunk akkor nem jött a román pap, ez volt az a ruszú pap volt, az meg vetésben lakott, már ott volt, onnan járt Óváriba is misézni. Azt kérem szépen, majd elmentünk, felvette az idejét, kifizettünk neki a tarifát, még elmaradtam vele 25 lája. Még majd, mikor jöttem, megesküdtem, akkor kérte akkor is azt mondja, hogy még a vőlegés tartott, nekem 25 lejjel, azt mondja. Itt esküdtünk a katolikus templomba, ő átjött a hajóval. A vetésig lehozta, azt mondta, egy kocsit, vagy a hajóig, jó, a hajóval átjött, majd visszafele meg már megint gyalog ment, azt a hajótól átvitte, és hogy nem, mivel ment a haza, én nem kérdeztem tőle. Utolsó beszéltem vele sosem, csak akkor, mikor megesküdött bennünket. Mondta a román, a szertartási, mondjuk románul vizeit olvasott abból a Bibliából, de a szertartásban mondjuk nekünk, mikor minket összehalt, magyarul beszélt. Mert tudott az magyarul is. Kocs József, az volt itt, az szokott jönni, mindig házat szentelni ide nálunk Darára. Akkor még elmentünk a templomba, minden 2 hétben jött csak egyszer. Egy hónapban 2-szer esetleg jött, de nem, minden vasárnap nem jött az se. Mikor Darára átjött, akkor a katolikus templomban. Katolikusban misézett. Ott voltunk bent. És hányan voltak benne a templomban ilyenkor, mikor átjött? Nem voltunk akkor 2. Én voltam az alkurátor, meg a Pingyel Laci, volt a nagykurátor. 2 voltunk, annyi voltunk, más nem volt. Meg a kántor, meg a pap. Na hát már sok éve nem, már ki azt a papot, nem tudom, annak a nevét, hogy hívták, amelyik elküldte ezt a óvári papot. Hát azt mondta nekem a katolikus pap, ott voltunk, hát mondom, én görög katolikus vagyok. Nincs itt görög katolikus, ortodox van, azt mondja. Na. Ezt melyik pap mondta? A katolikus pap. Itt már nincsen görög katolikus pap, csak ortodox pap, azt mondja. És utána már nem járt templomba, tehát addig, ameddig... Hát ide én meg a katolikusban sem nagyon megyek már. Meg mindenki csak a katolikus pap temet el is. Vagy nem is a pap temet, hanem a síráson. Lehet, hogy hátom mögött, vagy valahogy, de nem találtam itten olyan hogy mondjam, ilyen vallásgyűlöletet, se nemzetgyűlölőköt. Sem a románság között, sem a magyarság között. Nem mondhatom, hogy tiszta román vagyok, de azt sem mondhatom, hogy tiszta magyar, tehát ez egy ilyen fura helyzet. Átlagban több mint 70%-ja vegyes család. Hol református eddig,
másik ortodox, vagy férj, vagy feleség. Az én uram is református, kiállt van utánam bármelyik percen, de én nem engedtem. Ő megszületett reformátusként, megkeresztelték, megkonfirmált, felnőtt, tisztelem, ő tisztel engem, az én vallásomat, akkor én is tisztelem az öveit. Ez családtól függ. Valahol az apa után megy minden gyermek, valahol az anya után megy, valahol a fiúgyermek apa után megy, lánygyermek anya után, tehát ez... Van egy fiam, az is ortodox, de mondjuk nem tudom, hogy reformátusként hogy neveltem volna, mert mondjuk én nem ismerem annyira jól a református vallást, de ő ragaszkodott hozzá, hogy a fiú is ortodox legyen, és mi köztünk soha nem volt nézeteltérés. Mi békességben ünnepekkor elhívják a papunkat, mi is a református papot, tehát egy ilyen faluban, ahol mindenki magyarul beszél, ennyi család, vegyes család, hát akkor most nem háborúzik az ember ki hol volt megkeresztelve, vagy a hiten. Na jó. Itt a kereszten például itt románul írja, hogy az idézetet a Bibliából, de már a fejfákon ott már egyiknek románul, egyiknek magyarul, az beljebb meg lehet látni. Na, amiről beszéltem, például a vegyes házasság. Itt ez is vegyes házasságban voltak, annál a sírnál. Aki ortodox, annak keresztje van, a reformátusnak vagy ilyen kehely, vagy fücfa, de majd arrébb megmutatok, még látszik több helyen. Úgyhogy ilyen az így vannak megegyezve, amik meghal előbb, abba temetőbe mennek. Ha a férj ortodox, az hal meg ide, ha a férj református, akkor oda. És oda megy a feleség is, úgyhogy együtt pihennek, de arrébb több van, ahol látszik jobban. Úgyhogy hát nagyon, nagyon kevés ahol románul írja. Például az is látszik, hogy református volt az egyik, mert a kereszt meg a fücfa ott beljebb. Ez vegyes házasság. Látszik rajta a kereszt és a fücfa, az is vegyes házasságban voltak. Ez is vegyes házasságban van. Ez is látszik. Ezen már látszik, hogy nem, mert nincsen a fücfa. Tehát ezeket lehet tudni, hogy tegnap volt ott a temetés, az is református asszonka volt, a férje tavaly halt meg, akkor az ortodox volt, akkor az odajött, ő is. Itt van vége a mi temetőnknek, és itt van a kápolnának a bejárata, úgyhogy ez pontosan kimérve. Innen idefele ez a református temető. Innen idefele az ortodox temető, és az úgy van a kápolna, hogy pont a közzep esik az elválasztó vonalba. Hogy ne legyen még véletlenül se vita vagy probléma. Igen, persze, a temetőn is látszik, hogy a református közösség nagyobb, hát egészen oda, egész a Diófáig. Míg az a kukorica, az mind temetőhely. Ez mind meg lesz festve. Itt bizonyos szentek lesznek téve, ahogy írja abba a devizben, mert ott Bukarestbe, apróbálva minden. Minden mi hova fog jönni. Itt is lesz festve, itt. Ezeket a képeket kihoztuk, mert most már, ha meg lesz festve, akkor már nem teszünk képeket rá. Hát a devizumban benne van minden, milyen szentek fognak jönni. Most is a festőnek kellett tojás, mert a tojással keverik ki a festéket. Hát már egyszer szólott a papunk a templomba, hogy kéne, hát már kiabált a papné, vigyétek vissza, ne hozzátok, itt fog rám rohadni. Biztos gyűjtöttek volna 500 tojást, csak úgy egy nap alatt, 2 nap alatt mindenki vitt 20-30-at, meg most is örökké kérdik az utcán, nem kell még neki tojás, van, küldök, szóval.
Hát mondjuk én is benne vagyok a növegyletben, Nai, mint kántorlánya. Én, ha tegyük fel, mondjuk most kifestik a templomot, és biztos, hogy a takarítónak lesz dolga. Ha azt mondják, hogy kell menni egy délutánt, vagy egy pár órát takarítani a templomba, nagyon szívesen elmegyek. Mikor szabad vagyok, bármikor, vagy ha be kell pautolni, vagy ha munkások jönnének, hogy főzni kéne neki, a papné elég beteges, elég idős, nagyon szívesen odaállnak bármikor, anyagilag is, jelenlétemmel is, gyakorlatilag is mindenféleképpen támogatnám. Sok munkát tettem itten, elmentem házból házba, szerveztem a fiatalokat, hogy menjenek kántálni, egy szokás az egyháznak. És az a kis pénz mindig jó jön az egyháznak. Kaptunk a polgármesteri hivataltól, 2-szeresen, de adott 50 ezer lejt, az 100 000 lej. Hát én mentem éveken keresztül, én mentem a polgármesteri hivatalra, én vittem be a kérvényt, hogy tegye oda a polgármester a kérvényt, amikor vannak a gyűlések, elolvassa, és akkor vannak a képviselők, konszilierek, akik szavaznak, hogy igen, és nem csináltak diszkriminációt, kivételt, egyformán adtak. Úgy a reformátusnak, mint az ortodoxnak. Decsebálba is, Vetéizbe is, a görög katolikus is kapott mind. Mondom, papkeresésbe vagyunk. Tehát amikor betöltötte 65 évet, még maradhatott 2 évig. Most már lejárt a 2 év. Úgy volt, hogy február 1-től már menni kell neki. Akkor mentünk be, akkor mondtuk, hogy mi nem engedjük, tehát ez a falu úgy döntött, vagyis a közösségünk, hogy a templom ki nem lesz festve, addig nem megy el. Majd jön a püspök, felszenteli, ünnepélyesen nyugdíjba vonultassa, és az új papot beiktassa, egyszerre mindent. Nem volt ez. Ez az ikonosztász. 68-ban. Meg ez a festmény. Csak ez a festmény, ez elfogadható is, de nem fog pászolni a másikkal. Ez egy kicsit olyan naív festés, de a butorzata az szép, és mikor be lesz fejezve a templom, már az összes festve, akkor ezeket is kicseréljük. Jövőre hisszük, hogy kész lesz. Jövő ilyenkorra. Voltunk is bent az Esperes hivatalon, most a tavasszal. Elébe tártuk, tehát tudja ő, hogy mi a helyzet, de azért, hogy erősítsük meg, hogy gondolkozzon, vagy nézzen szét, vagy keressen egy olyan papot, aki beszél magyarul. Mert prédikáljon magyarul, búcsúztasson magyarul, evangéliumot is olvasson magyarul, és gyontatni is magyarul. Az emberekkel legnehezebb dolgozni. Még a legszilárd gyémántokat is lehet csiszolni, adni neki valami alakot, de az embert kényszeríteni az egyház nem kényszerít. Tehát a papok is a nép közül volt kivéve, és a nép közé vannak behelyezve, iktatva. Jézus is az apostolokat a nép közé vette. Persze, mondta, hogy meg is nevezte, hogy volna 2. Egyik az el van foglalva, tehát annak van parókiája, de egy tiszta román parókia, egy fiatal 30 év körüli, az nagyon, tehát az tökéletesen beszél magyarul. Mondott még egyet, azt nem, tehát tudjuk, kiről van szó. Maros megyében, hát egy kis település, Vackmadaras, igen. Vackmadaras a falu neve, van egy 5 lelkes ortodox közösség, és annak a papjuk az Magyarországról költözött ide. Tegyük fel, a Maros megyei tisztelendő hajlandó volna eljönni, vagy fel tudnunk venni a kapcsolatot benne, akkor bemegyünk, és azt mondjuk, hogy ez kell. És ezt akarjuk, és nekünk más nem kell. Mit tud csinálni? Semmit.
templom a miénk, mondom, a kulcs nálam, ha nem akarom, nem engedem be még a főesperes, vagy a fő püspököt se. Mit képvisel? Én képviselem a népet, vagy a népé a templom? Építeni. Mi építettük, mi tartsuk rendben, mi gondviseljük. Én a híveknek a lelkökbe szépen belefestettem a Szent Igével a hitet, és mondtam, hogy Credința nostra ortodoxa. Az a legszebb templom, amikor teli vannak hívekkel.